mosolyog a testvére. De tud, gonosz volt, erőszakos, rátarti. Rozália szerint, csendes és segítőkész. Mit gondoltok, ki élt még itt a háznál? Itt élt még... Kakas Kázmér, a Baromfi udvar királya! Jaj, tette nekem te gyermek! Dolgos vagy és jó szívű! Állj be hozzám segítségnek! Öreg vagyok már, s alig bírom ezt a sok munkát a ház körül! Beállítél szíves örömest! Nem. Odahaza is te mérdek munka vár. De hol állunk? Nem láttak életemül a bögről? Annak is ide kellett potyania. Meg lesz az is, ne aggódj, hanem ha beállsz hozzá, nem bánod meg. És a munka sem sok, csak a párnámat kell felrázni minden reggel. Hadd újjon le a hó az emberek világába. Na jó, ha ezzel segítek neked, egy kis időt maradhatok. Jól van, kedves Rozália. Gyere csak, gyere be a házba. Bizony beesett a hangba. Csak zuhant a fenetetlen négy kutva. Rá nem is álljunk félelmébe. De egyszer csak levenni kezdte. Gyere csak, Rozália! Parancsolj! Hol van? Ez valami tévedés lesz, ez nem az én bőröm. Az én bőröm ütött kapott, ócska volt. Ez pedig itt. Ez színarany. De bizony a tiéd, bit csak. Maradj mindig ilyen dolgos és jó szívű. No. Gyere ide, Rozália! Most pedig tégy vissza az emberek világába, a viszontlátásra, Rozália! A viszontlátásra! Viszontlátásra, Hollánu! És köszönöm! Mindent köszönöm neked! A viszontlátásra! Húzd fel, húzd a friss vizet, a vigyanak az ember.